Sziasztok! Ebben a videóban megmutatom, hogy mi kell ahhoz, hogy ebből a nem igazán finom házi pálinkából egy ilyen átmeneti 3 hónap után ez a édes, kesernyés, fűszeres, nagyon finom diópálinka váljon. Megmutatom azt is, hogy mi kell hozzá, és hogy hogyan kell elkészíteni. Tartsatok velem ma is! Ha valamihez hasonlítani kellene ezt a kész diópálinkát, tehát egyébként nem tudom mennyire látszik a képen, szinte fekete, ilyen nagyon sötét barna, igazából ránézésre is úgy néz ki, mint a Jägermeister, meg igazság szerint ízre is hasonló, nyilván nem teljesen olyan, nem ugyanolyan fűszernövények vagy összetevők vannak benne. Nem is tudom egyébként, hogy a Jägerben pontosan mi van. Ez a recept az apósomtól származik, és már nagyon régi a családban hagyományozódik tovább, és mi nagyon szeretjük, mert azzal együtt, hogy én nem szoktam felhigítani, tehát a tömény pálinkából van, tehát azért az ereje megvan, mégis egy nem túl finom, karcos pálinkához képest egy sokkal könnyebben fogyasztható, nők által is kedvelt, édes dolog. Nyilván az, hogy mennyire édes, az attól is függ, majd ezt a receptnél látni fogjátok, hogy mennyi cukrot teszel bele. Ezzel jelentősen lehet változtatni a cuccnak az édességét. Tegnap raktam össze ebben az 5 literes szangriás üvegben, én ezt még valamikor 15 éve egy lombtalanításkor találtam, 2 ilyen van, és ezekre a célokra nagyon megfelel, mert mégse valami ilyen műanyag palack, hanem egy ilyen normálisan kinéző üveg, úgyhogy meg hát nem oldódik ki belőle semmi, meg mégse nem egy nyomorult műanyag. Ilyen célokra tökéletesen megfelel, 2 liter pálinkát tettem bele, az a recept, amit el fogok most nektek mondani, az 2 liter pálinkára van kitalálva. Nyilván, hogyha többet akar csinálni, akkor arányosan az összetevőkből annyival többet kell beletenni. Megmutatom, hogy az összerakás után egy negyed órával hogy nézett ki, azóta már elég sokat sötétedett. Ezt nagyjából júniusban lehet szedni, nyilván ez a diófajtától is függ, hogy melyik mikor érik. Az a lényeg, hogy olyankor kell szedni, amikor maga a diók már elérik azt a méretet, amekkorára, a teljes méretet, amekkorára meg fognak nőni, de a belsejükben a kemény, csonthéjas héj még nem alakult ki. Itt van például egy. Ez a fa, ez egyébként itt van nálunk a tyúkudvarban áll, egy olyan 6-7 éve ültettem el, akkor ilyen pici 30-40 centis csemete volt, mostanra már megnőtt akkorára, idén van rajta először termés, úgyhogy ezt egyből fel is használjuk a pálinka készítéshez. És mutatom a belsejét, hát ilyenkor ugye a diót azt így nagyon szépen még el lehet vágni, mert ahogy mondtam, ugye a belsejében nem alakult ki a kemény héj. Néhány napja szedtem azokat, amiket a pálinkába beleraktam, és azoknak még itt nem volt. Tehát itt már van egy ilyen kis vékony, kemény rész, tehát most már egy nagyon picit késő,
egy pár nappal hamarabb kell szedni. De látod, még így késsel elvágható, és akkor ilyen fehér a belseje, még érdekes, egy ilyen kis zselés része is van. Ja, és hát hogyha nem szeretnéd, hogy a kezed utána napokig ilyen sárgás, zöldes, elszíneződött legyen, akkor érdemes ezt gumikesztyűben csinálni, mert hát ebben van egy festékanyag, ami majd egyébként a pálinkának is azt a sötét, szinte fekete színét adja oxidáció után. Most az még ilyen zöldes, sárgás, és baromira megfogja az ember kezét. Na és én így 4-be elvágva így raktam bele az üvegbe a zöld diókat. Ez a recept fél kiló cukrot ír, de az én véleményem szerint az túl édes, úgyhogy én ebbe most 4 kiló cukrot raktam, de hát ahogy mondtam, ez ízlés szerint adagolható, hogy mennyire édesen szeretnéd. Itt azt írja, hogy 1 kávéskanál ánizsmag, hát mi csillagánist használtunk egy csomaggal, azt megmutatom, ez így néz ki, ebbe 5 g van ebben a csomagban, az körülbelül 5 darab ilyen csillagot jelent, és azt én mindet bele is raktam. 1 kávéskanál egész kömény, 10 darab szegfűszeg, 4-5 darab fahéj, ezek ilyen kis, körülbelül ilyen 5-6 centis kis rúdakba van így összetekeredve a fahéj, ilyen kis rúdból 4-5 darab, 2 darab narancshéja. Itt láthatod az üvegben a folyadék tetején úszik ez a narancshéj. Én ezt még a sörfőzéshez vettem, mert ugyanis a búzasörökbe szokás tenni ilyen keserű narancshéjat is ízesítés gyanánt az erjesztővödörbe. Ez ilyen szárított keserű narancshéj, ilyen apró darabos, de egyébként, hogyha tudsz venni a boltba bio narancsot, aminek nincsenek különböző vegyszerekkel kezelve a héja, akkor az is jó, nem kell, hogy szárított legyen, hanem azt simán meghámozod, és akkor ilyen apró darabokba bele lehet tenni. És még itt annyi az utasítás, hogy egy 5 literes üvegben, de hát igazság szerint az valójában mindegy, hogy miben csinálod, naponta érdemes így megrázogatni, hogy keveredjen. Még a cukor elolvad, hát igazából a cukor elolvadt az első 5 perc alatt, úgyhogy azzal már utána nincs gond, és 3 hónapot kell így állni, hagyni, és utána érdemes leszűrni, nyilván a darabokat, mindenféle alapanyagokat, fűszereket nem hagyjuk benne, leszűrni, és úgy palackozni, és akkor lesz belőle ez. Itt látszik is, ahogy úsznak benne a különböző dolgok, a diók, a narancshéj darabok, itt van egy csillagánizs darab, és lassanként sötétedik, de hát tényleg ennek 3 hónap kell. Ha van egy rossz pálinkád, vagy csak még jobbat akarsz, itt a varázslat, amivel bio pálinkát kapsz. Szerintem több dolog is nagyon jó ebben a receptben, mert egyrészt elég kevés alapanyag szükséges hozzá, de ami igazán jó, hogy gyakorlatilag olyan dolgok vannak csak benne, amit a viszonylag könnyű, szinte bármilyen szupermarketben meg lehet venni, semmilyen ilyen extra, egzotikus fűszernövény vagy ilyesmi nem kell bele. A zöld diót meg igazából nem olyan nehéz szerezni, hogyha az embernek van vidéki ismerőse, vagy ahogy mi is itt lakunk. Én szándékosan több diófát is ültettem már az elmúlt években, mert azért az egy jó kis tápanyagdús kaja, szépen el lehet rakni zsákban a padlásra, és hogyha már diód van, akkor éhen már nem halsz, meg hát látod, még pálinkába is jó. Úgyhogy most szépen ezt feltesszük a hűtőszekrény tetejére, 3 hónapot áll, aztán lehet majd kóstolni, és karácsonyra meg tökéletes lesz, és te leszel
a családban a sztár, hogyha elkészítesz, és egy ilyet viszel a családi buliba, mert az a tapasztalat, hogy ezt szinte mindenki szereti. Remélem, hogy hasznos volt ez a videó, és tetszett nektek, hogyha igen, kérek egy lájkot a videó alatt, iratkozz fel, ha még nem vagy, és találkozunk legközelebb. Sziasztok!